Szép öreget kívánok mindenkinek innen Dominikáról. Ez az első videó minden, most már hazaértem. De hogy én mit csinálok itt, meg miért vagyok itt, ezt majd kicsit később elmondom. Most viszont készülődünk, mert megyünk nyaralni. Egy 4 napos ilyen rövid kikapcsolódás, munkával egybekötött kikapcsolódás lesz. Erről is fogok nektek videókat készíteni. Egy picikét aggódok, mert be van borulva, esik az esőre, bízunk benne, hogy jó lesz az idő. Tehát összepakolom gyorsan a bőröndöt, elindulunk, és akkor találkozunk már a szállodában. Közben öröm és boldogság, kisütött a nap. Elindultunk, 10 perc és ott is vagyunk. Én általában az utasainknak mindig azt szoktam mondani, hogy fölösleges pénzt tenni az útlevélbe, mert általában ezek a szállodák teltházzal működnek, és nem nagyon tudnak jobb szobát adni, csak azt, amelyik szobatípust fizetted. Mi most megpróbáltuk, annyit tudtam elérni, hogy 3 óra helyett olyan fél egy körül lesz szobánk, és azt mondta a hölgy, hogy valami nagyon jó szobát fogunk adni. Amerikában viszont képzeljétek el, hogy ez nagyon sok esetben működik. Tehát, hogyha a recepciónot adsz egy 30-40-50 dollárt esetlegesen, akkor nagyon nagy a valószínűsége, hogy egy jobb szobát fogsz kapni. Ez a szálloda ugye a középkategóriába sorolható, szerintem egy ilyen erős 4 csillag. Tudjátok, ez a 4 csillag, 5 csillag, ez itt a karibi részen ez így elég érdekesen van így leosztva. Én azt gondolom, hogy ez egy erős 4 csillag. Ebben a komplexumban 4 szálloda található, az Iberostar családhoz tartozik, tehát az Iberostar Dominicana Punta Cana, ez így egyben van, itt vagyunk most, és van a Bávaro, ami úgymond már a felsőbb kategória, és a Grand, ami a felnőtt szálloda, az egy luxus szálloda kategória. Mi kimondottan, tehát direkt ide jöttünk, pontosan azért, mert ez az a kategória, ami még nem olyan drága, viszont ennek a szállodának elvileg nagyon jó szolgáltatásai vannak. A mi utazóközönségünk általában a középkategória felső szintjéből, vagy pedig a felső kategória alsóbb szegmenséből szokott szállodát választani. Pontosan ezért jöttünk ide, mert ez egy ilyen szálloda, hogy pontosan melyik kategóriába fog tartozni, az majd kiderül. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Én Krisz vagyok, és itt vagyok már Dominikán. Hogy kerültem ide, ez egy hosszabb történet, de először is köszönetet szeretnék nektek mondani a jó fogadtatásért. Én nem gondoltam volna, hogy durván 1 hét alatt lesz több mint 500 követőm, és lesz olyan videóm, amit majdnem 10 000-en már megnéztetek. Nagyon szépen köszönöm. Viszont tartozok nektek egy kis magyarázattal. Bocsássatok meg azért, hogy nézek ki, meg folyik rólam a víz, nagyon meleg van, 37 fok van. Kerestem itt valami árnyékos helyet, de nem nagyon jár a levegő. Hogy miért tartozok magyarázattal? Hát meglepődtem, hogy ennyi pozitív kommentet kaptam, és nagyon sokan írtátok, hogy nem profi videó, de mégis nagyon jó, informatív, hasonló. Tény is való, hogy nem profi videó, nem is vagyok profi videós. Egy dolgot viszont el kell mondanom, hogy én ezt az egész YouTube videót, vagyis hát ezt az első pár videót, amit úgy időzítettem, hogy Amerikába fogok megcsinálni, ezt én nem is vettem komolyan. Körülbelül úgy álltam hozzá, mint a gyerek a leckéhez az iskolába, hogy meg kell csinálni. 2 éve már a TikTokon gyártok, azt mondom, hogy tartalmat, próbálok ott is normális videókat gyártani, de azok ilyen rövidebb videók, viszont már nagyon-nagyon régóta szerettem volna átjönni ide a YouTube-ra. Én úgy gondolom, hogy ezt általában fordítva szokott lenni, hogy először a YouTube-on komolyabb tartalmakkal jelennek meg emberek, és utána kacsingatnak az egyszerűbb platformok felé. Hát én ezt fordítva
tettem, és éppen ebből adódóan vannak esetlegesen rossz beidegződéseim, amit majd próbálok majd levetni. Például az ilyen az, hogy hát a TikTokra előveszed a telefont, és mindig a téma a tartalom, a YouTube-ra meg úgymond kell egy forgatókönyv, tehát előre el kell gondolni, mi a tartalom. Kaptam olyan kommenteket, hogy azt mondták, hogy belekezdtem valamibe, aztán nem lett meg a vége. Ez azért, mert mondom, én még nem gondolkozok tartalomgyártó fejjel, próbálkozom, hanem úgy vagyok vele, hogy nekiindulok a napnak, és ott eltervezek valamit, azt elmondtam így a kamerába, és hát vagy sikerül, vagy nem, de hát az élet közbeszól, tehát én nem úgy indulok el, hogy na most ide biztosan elmegyünk, és én erről csinálok nektek videót, mert itt a tartalom a lényeg. Ezek a videók az én napjaimról szólnak, és elindulnak valahogy, aztán valahogy majd végződnek, de nincs rá semmi garancia, hogy ahogy én ezt elmondtam. Próbálok majd ezért óvatosabban fogalmazni, hogy nem fogok ígérni semmit, hanem meglátjuk, hogy mi lesz a tartalom. Természetesen próbálkozok majd olyan tartalmakkal, ami fedni fogja a valóságot, tehát össze fogom rakni, egy ilyen minimális forgatókönyvet kitalálunk erre, bocsánat, csak tényleg folyik rólam a víz, és akkor azok mind benne is lesznek a videóban. A kinti tartózkodásom alatt is több figyelmet szenteltem a rövid videóknak, viszont eldöntöttem, hogy nem fosztalak meg titeket ezektől. A rövid videókban meg fogjátok találni az összes olyan tartalmat, amit a TikTokra gyártottam, és remélem, hogy tetszeni fognak. Abban is vannak rövid videók, de informatívak, vannak viccesek. Nagyon sok kajateszt van ott, megpróbálom majd áthozni ezeket ide is. Milyen üzeneteket kaptam még? Hát, hogy be kellene mutatkoznom, úgy illik meg ilyesmi. Ezt légy kommentbe írjátok már meg, hogy mi a szimpatikusabb nektek. Azért, mert én minden videó elején nem mutatkozok be, hogy sziasztok, Krisz vagyok, innen. Ez nem azt jelenti, hogy tiszteletlen vagyok. Nézek sok YouTubert, vagy más platformokon is tartalomgyártókat. Valaki minden videó előtt bemutatkozik, valaki nem. Én úgy gondolom, hogy fölösleges időhúzás, bízok benne, hogy minél többen fogtok követni, és már tudni fogjátok, hogy ki vagyok. Át kell állítani az agyamat erre a YouTube videózásra. Teljesen mások a prioritások, itt nagyon számít a minőség, nagyon számít, hogy nézek ki, hogy hogyan kommunikálok, próbálok ezekre a dolgokra odafigyelni, figyelmet fordítani. Itt az embereknek egy nagy része, úgymond nagy kijelzőn tévén nézi a YouTube-ot, hosszabb, tartalmasabb videókat szeretne. Én meg, tehát most már így, hogy azért pár napja próbálok itt a YouTube-ra tartalmat gyártani, rájöttem, hogy azzal is baj volt, hogy összekapkodtam az egészet. Tehát mindig úgy van, hogy egyszer akarok mindent megcsinálni, és rájöttem arra, hogy a kevesebb néha több. Tehát nem kell egyszerre azon gondolkoznom, hogy hogyan fogok megtölteni 15-20 percet itt a YouTube-on, hanem csinálgassak hosszabb videókat, és majd a hosszabb videókból összevágok egy anyagot. Tehát bőven kell ráhagyás, bőven kell tartalom, és akkor azokból a tartalmakból összerakni egy normálisabb videót, tehát tanulok folyamatosan. Mellette azért itt egy nagy kihívás az, hogy tehát tanulni kell a technikához, tehát például a videóvágás az egy dolog, de az a kamera, amivel forgatok, az ebben a formátumban, tehát a HDR formátumban színkorrekciót igényel, minden fényviszonynál ez teljesen más, tehát ezzel is azért ment a küszködés. Most már úgy látom, hogy próbáltam belőni egy olyan színvilágot, ami szerintem jó lesz. Nagyon sokan írtátok, hogy nagyon jó a képi világ, jó a minőség. Tehát tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy nagyon sokan bátorító és elismerő üzeneteket küldtetek nekem, és meg is próbálom ezt úgymond hálálni azzal, hogy próbálok nektek tartalmakat gyártani. Hát a jövőről annyit mondok, hogy most egy ideig itt leszek Dominikán, nem tudom pontosan, mit fog nektek megmutatni. Szeretném, hogy a kommentbe írnátok majd nekem mindig, hogy mire vagytok kíváncsiak. De nekem a YouTube az nagyjából ugyanolyan lesz, mint amilyen a TikTok volt, hogy ez nem egy forgatókönyvre épülő csatorna, ahol témák lesznek mindig előre kigondoltan, hanem az életemet követi, és az életemmel kapcsolatos dolgok lesznek. Lehet, hogy tényleg csak így leülök és mesélek, hogy mi történt, vagy esetleg kérdezgettek dolgokról. Gondoltam már ilyen, meg mindig érdekes téma, hogy
hogy lehet ide kiköltözni, hogy lehet munkát találni, letelepedés, ingatlan vásárlás. Tehát mindig lesz ilyen téma, de szeretnék aktív dolgokat mutatni, a városi életet, meg ilyesmit. Röviden annyit elmondok, hogy igazából itt élek dominikán életvitelszerűen, 8 hónapot itt vagyok ebben az országban, körülbelül 1 hónapot vagyok Amerikában, és a 3 hónapot Magyarországon, tehát ez így oszlik meg. Most a következő amerikai utazásomat olyan, sőt, pontosan tudom, látom, október 30 környékére tervezem, szeretném a Halloween-t ott tölteni. Évek óta karácsonyt azt New Yorkba töltöm, tehát karácsonykor is szeretnék New Yorkba menni, és akkor utána viszont tavaszig, hogyha minden jól megy, akkor itt leszek Dominikán. Magamról röviden annyit, hogy én utazás és programszervezéssel foglalkozom itt a Dominikai Köztársaságban, mellette van más vállalkozásunk is, ami a turizmushoz kapcsolódik, van olyan, ami a turizmustól teljesen független, ezt is szerintem majd egy komplett videóba külön ki fogom fejteni. Mondtátok egyik videóban is, hogy nincsen ereje, nincsen vége egy-két videónak, ezt mondtam, hogy pontosan azért, mert fejbe nekem már megjelennek azok a dolgok, hogy mit szeretnék majd a továbbiakban nektek elmondani, tehát amikor ezt mondom, erre arra gondolok, hogy lesz majd következő videó, konkrét videó erről a témáról. A videózás az nekem úgy indult igazából, hogy csináltam, van amúgy egy másik YouTube csatornám, Dominika Mindenkinek néven, ahol ilyen arc nélküli videókat csináltam, kirándulásainkról, szálloda bemutatókat csináltam. Elég jók van, amelyiket megnézték több tízezren is, általában mondjuk külföldiek szerintem, de ott így nem vállaltam föl magam. Aztán körülbelül a Covid környékén csináltam egy szálloda bemutatót a Facebookra, ahol az arcomat nem mutattam, viszont a kamera mögött dumáltam, hát nagyon béna voltam. Visszaszoktam hallgatni, hát katasztrófa az egész, viszont nagyon népszerű volt, nagyon tetszett az embereknek, egy új szín volt itt a szálloda bemutatóknak a világában, hogy valaki elmondott úgy mindent, elmagyarázott, lehetett utána kérdezni, válaszoltam, és egyre több felkérést kaptam partnerektől, meg minket is úgymond furdalt a kíváncsiság, és minél több információt szeretünk volna megtudni azokra a szállodákról, amiket mi is értékesítünk. És így elindult egy ilyen sorozat, ahol egyre több videót készítettünk szállodákról, és nyüstöltek, hogy gyere a TikTokra. Mindenki már TikTok linkeket küldözgetett nekem, de én még mindig meg sem néztem őket, úgy voltam vele, nem, meg mondták ördögtől való, meg Kína, meg kémprogram, és nem foglalkoztam ezzel, aztán egyszer csináltam egy videót, kiraktam, nem nézte meg senki, csináltam 4-5 videót, senki nem nézte meg, kiderült, hogy ez azért volt, mert régiós problémák voltak, Dominikán csináltam a videót, magyar tartalmat, magyaroknak készítettem, nem nézte meg senki, a dominikait nem érdekelte, tovább görgetett. Viszont Magyarországon, amikor Magyarországra azért elkezdtem felrakni az amerikai utazásaimról a videókat, és nagyon népszerű lett, és elkezdett pörögni több százezer megtekintés, talán a harmadik videómat 600 000-en nézték meg, és mindenféle tartalmat, vicces tartalmakat, hülyeségeket is elkezdtem gyártani a TikTokra, és körülbelül jó egy éve jöttem arra rá, hogy egy iszonyatos jó reklámplatform nekem ez a TikTok. Nagyon sokan ott találtak meg engem, látták azt, hogy egy medencéből mondjuk live-oztam, és január 5-én, mikor fél 5-kor sötét van, és azt látják, hogy egy srác ott van Dominikán, lehet tőle kérdezni. Ez egy nagyon jó reklám volt, úgymond nekem és a cégemnek, és ezért nem is hagytam ezt abba. Ez volt a prioritás, tehát a Facebook volt a fő platformunk, ott jelentek meg a hirdetések, de utána a TikTokon ez kicsit ilyen személyesebb hangvételű tartalmakat gyártottam, kialakult egy közösség is, és bizonyítottan tényleg nagyon sok utasunk jött. A TikTokról is ezért nem hagytam abba, de mondom, minden témában készítettem videókat, de legyen ennyi elég a TikTokról, tehát próbálok egyre jobb videókat és tartalmakat gyártani ide a YouTube-ra. Ha bárkinek bármilyen kérdése van dolgokkal kapcsolatban, az itteni dolgokkal kapcsolatban, vagy amerikai dolgokkal kapcsolatban, azt kell még, elfelejtettem mondani, hogy Amerikában körülbelül 40-szer voltam, egy évben mondom, 1 hónapot biztos, volt olyan, hogy 2 hónapot töltöttem már ott. Nagyon sok helyen nem voltam még, leginkább New Yorkban és Floridában voltam, most indult el egy olyan dolog, hogy
Minden utazásomnál szeretnék egy új helyszínt beiktatni, valószínűleg a következőnél szeretnék, hát a Halloween-t azt még nem döntöttem el, tehát Halloween-nél 3 város van így a figyelem központjában. Első az New York, elég jó Halloween-eket szoktak ott csinálni, akkor Salem, és Anuta a Halloween-nek a bölcsője, tehát abban a városban volt azt hiszem az első Halloween, több mint 100 éve ünneplik ezt az ezt ott Amerikában, tehát még nem döntöttem el, de minden egyes utazásomnál szeretnék egy új államot megnézni, és amennyit esetleg abból lehetséges felfedezni. Tehát nagyon szépen köszönöm nektek a figyelmet, az elkövetkezendő napokban fogok csinálni hittektek videókat, fogok a városból csinálni videókat, megmutatom itt milyen egy napunk, egy kicsit jobban betekintést nyerhetek az életembe. Remélem, hogy nem volt nagy szenvedés végignézni ezt a videót. Adjatok nekem egy kis időt, és nagyon szépen köszönöm mindenkinek még egyszer a biztatást, és nagyon-nagyon jól esett, hogy ilyen támogató közösséget találtam itt. Vigyázzatok magatokra, mindenkinek további szép napot kívánok. Sziasztok! Krisz voltam, minden Dominikát!